cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Na hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Én aktív vagyok, nem voltam már egy pár napja, úgyhogy most jövök, de úgy meg vagyok fázva, rendesen a takony menetet vágott a nyakamra. Úgyhogy elnézést, de most se vagyok jól, hódszarú vagyok. De mondom, folytatjuk a Starfieldet. Mert már nagyon rá vagyok kattam erre a játékra, és mikor pár napot nem játszok vele, akkor minden bajom van. Úgyhogy Rotyi, nem tudom, hogy hol hagytuk abban, mert már elfelejtettem. Úgyhogy megnézzük a küldetést, hogy mi a küldetésünk célja. Itt valami pappal beszéltünk, vagy mi a fasz, ha jól emlékszek. Fő küldetés Unity. Megvilágosodás háza. Na, akkor beszéljünk. Itt is bemehetünk, meg ott is bemehetünk, tök mindegy. Vagy most kijöttünk? Vagy most mi van? Hát akkor pap beszélgetés letudva. Gyors utazás nem lehet eszközölni? Azt mondja. Megnézzük, hogy van egy gyors utazásunk. Hát lehet, hogy akkor megyünk. Andika, hello! Az itt bent van? Ez az akárki, akivel beszélnünk kell? Úgy néz ki. Aha. Liftezni kell egyet. Méghozzá egy teherlifttel. If you are free soon, Itt se voltam még, elég vagány helyszín, ezek mik a faszomok? Le lehet ülni. Első segélyhely. I've got limit. We're doing the best we can here. Well, that's what I'm here for. Let's see what we're dealing with. Good lord. How'd you even make it in here? All right, we'll suture this up in no time. All fixed up best as you can be. We're no reliant medical down here, but if you've got credits, I might have something for you. Itt mindenki tud bizniszelni mindent, azt mondja első segély. Hát, teszünk ilyen szalagokat. Nagyon jó. Bandák az mindig.
felerősített injektor, gyógyító paszta, égési sérülésekre. Abból is veszünk egyet. Junk Flash gyógyítja az összes függőséget. Az is hadd legyen. Orvosi készlet. Őt is veszek. Jó. Trauma csomagból az összes meg fogom venni. Köszönjük szépen a viszontlátásra. Na, nem ide kellett jönnünk, itt csak vettem egy kis motyót. Érdekes, hogy a kijárat a bejárat. That sounds great. Micsoda grafitik vannak itt, akár. Itt van valaki. Le kell hozzá menni. Itt egy fószer. Welcome to the House of Enlightenment. If it's about the financial or food assistance programs, we are backlogged. Don't worry, we're doing everything we can. Oh, we're not. Sorry. Can I help you? Az őrző küldött, a zarándokról kell beszélni. Az egység nevű valamit keresem, és nem valami homályos fogalomról van szó. We understand that you are busy, but this might be important. Anything you could tell us would be helpful. Listen, I've talked about this with him a ton of times, and there's no record of a Unity pilgrim, but since you both insist, our early records are mostly administrative. Humanitarian projects, group counseling notes, charity expenditures. But there is a series of exchanges the founding members recorded in a lot of detail. It's the closest thing I have to what Aquilas is describing. A man walks into the first House of Enlightenment. The founding members just call him the Drifter. So they think he's a charity case at first, but no, the Drifter asks them a bunch of questions. If your philosophy is built on an individual's own morality, what about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of two what you're really looking for? And the founders respond, each individual must understand how the second person lifts them up. All of human effort is a story of cooperation pushing us forward. And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year. Same conversation every time. Second person this, the problem of two that. Annyi mindent lehadart, hogy a fasz tudja, mit beszélt, valami két személy van, meg... It's part of our core principles. There's no God pushing us to do good for some eternal reward. We have to help each other because we choose to. If no one takes responsibility for making the settled systems better, then we're just leaving it to the tyrants to bully the rest of us. Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing their own scripture. Fortunately, that got abandoned pretty quick. After the records of the Drifter end, you never see anything like it again. Sorry, I couldn't be of more help, but that's about all I've got. Hope you find what you're looking for. Hát ez egy büdös lófasz volt. I wish to discuss with you when you have time. Andrea szeretne velem beszélni. Mondjad, anyja, mi a Need baj? you to know how much it means that you came for me. There is no way to properly thank you or to repay you for what you have done. I quite literally owe you my Hát de life. Andika, nem tartozol nekem az életed. Egy kicsit bedőlsz, aztán Ricsi. As grateful as I am, it is hard to feel that my life does not come at too great a cost. Thank you. I shall try to remember that. I
know. We all know. Losing Sam will be painful for us all. Especially Cora. But it was an impossible choice to make. And it would have been so much worse had you not acted. We cannot, and we will not. We will press on. We will continue our search, and we will learn what these Starborn are trying to keep from us. Now we truly know the stakes are too high to do anything else. Na, Andika megint megköszönt, hogy megmentettem, már sokadjára. Meg hogy Samkót elvesztettük, ugye a múltkori streamben meghalt. A krokodil Dandy. Na de hát, ez van, ahol háború van. Ott néha becsúszik egy-két bajtárs elvesztése. Úgyhogy megyünk, nem várjuk meg ezt a mered szemű kínait itt. Míg beszáll az is a liftbe. Na, azt mondja, hogy űrkikötőbe kell mennünk. Ó, bocsánat. Be kell menni a UC-hez? Meg kell használni a UC-hez. Ez a UC-nek az épülete. A visitor? I have all the company I need. De csuda vagy. He knows not the truth. He sends another to ask more incessant questions. It is something, at least, that he has come to speak with you. I suspect few others would. The Great Serpent waits in the shadows. He will entwine the universe, and all but the faithful will be made as dust. That is the truth. No more, no less. If the Keeper has been to see you, perhaps Itt he has Andikának mentioned kéne it? lenni, csak van egy kis buga Yes, játékban, I Andika have nem spoken látszik. to your keeper about this. I will tell you what I told him, and then you will leave me. Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophecy to Jinan. But such is Jinan's conviction in the Great Serpent, he does not hesitate. He cuts the unbeliever down. But the unbeliever returns. Jinan realizes the Great Serpent is testing him, and he will not be found wanting. 4 times they fight. Over 120 rotations of the planet they are on. Remember these 4 battles, Jinan, the unbeliever says. Remember these 120 rotations. But Jinan knows this is blasphemy, and delivers the killing blow. That is all. Nem tudom, hogy azt hiszem értem, de amúgy nem értem, hogy Then miről we van are itt szó. done. Leave me. Ezek valamilyen hívő katonák, vagy mi a faszomok harcolnak egymással, nem is értem az egészet. Erre kell menni. De pont nem erre kellett jönni, hanem... Na, szóval ne menjünk már be oda. Itt. Most a metróhoz menne.
megpróbálunk gyors utazni. De oda nem lehet gyors utazni. Szóval. Metrozni fogunk. Kereskedelmi negyedbe kell menni. Bank. Nekünk itt amúgy az... Say those Varuns worship the snake. Well, let me tell you, it ain't a snake. It's some kind of celestial being. They call it the Great Serpent. Is it real? Hell if I know. It took years to get Albankban is van valami küldetésünk, ott is félbe hagytuk. Igazából az egy mellékküldetés, hogy most a főküldetést csináljuk. Csönd, jó, hogy itt most sétálni kell. Ott több valami űrhajó is. Vissza kell menni ehhez a paphoz, vagy kell faszomhoz? Nem tudom. Hol van ezen a gecin a bejárat? Mennem kell egy kör. Picsába. Na. Hol kell itt bemenni? Wow, de hülyén van megcsinálva. Úgy elmentem, mert észre sem vettem, hogy itt ajtó van. Be kell menni ehhez a szerzeteshez, hogy faszom ez. Ja, Aquilus őrző. Well, you're back. Pofázunk vele. What did you learn? Was there something hidden in their stories, like we thought? Planets are often named by number. That second might mean the second planet in the system. What else did you learn? If there really is a location the Pilgrim wanted us to find, those do sound awfully like coordinates. Was there anything else? Yes. What he added to infinity. Maybe that points to a name. If we're looking for his resting place, we'd need to know the name of the star system, wouldn't we? Let's see. We have something that could be coordinates. Something that could point to a planet in the system. But what's the name of the system? Infinitum addendum. What if we break down the parts? No systems named finite or add. That just leaves in and dumb. Well, that's certainly how I feel. Indum, ez a csillagrendszer neve. Yes, that's it. The second planet in Indum, at 4 and 120. That's where you'll find the Pilgrim's resting place. And from there, maybe you'll find the true meaning of unity. Before you go, you've now spoken to many different perspectives on our universe. In a way, you'll be carrying their philosophies with you on this journey. I know you're looking for a specific Hello, Chappy. See you. Hello, Batya. But if you had to guess what it was, what interpretation would you give it?
Hát köszönöm szépen, de takonymenetet vágott a nyakamra, úgyhogy nem vagyok valami jó, nem mondom már. Azért nyomatunk egy streamet, mert már régen volt. Úgyhogy próbálkozok, nem elég lesz összeszedni itt magamat, meg jó lenne, ha nem folyna itt az órom a billentyűzetre. Elnézést. Hogy remélem, hogy egyben maradok. Ah, but what makes something like that holy? Gravity is also a force that brings things together. Should that be sanctified? Remélem. And so you think this word unity describes a similar miracle? The processes of the universe are all in accordance with some greater intent. Where does one draw the line between science and revelation? I think we must be careful in how we describe things. Well, I won't keep you any longer. This has been fun, I have to admit. Go, find your truth. Megy az Indum 2-re. Na. Nagyon jó. Elmegyünk egy másik bolygóra. Akkor. És nagyon remélem, hogy nekem itt lehet gyors utazni. Most már a kikötőbe. A hajón. Mindegy, menjünk oda. De szerintem itt a hajón, nem? Gondolom. Whew. Always a satisfying moment. Van is ülünk a Return to your hajóba. ship. Azt mondja, hogy fel is szállunk. Akkor. Benyitjuk a rakétákat és a rikiröti pityi-putyi. Úr, tényleg ez a hajó. De ennek legalább van tere. Na szóval. Ott arra lesz, az a két pötty, arra lesz a bolygónk. Úgyhogy csinálunk egy gravitációs ugrást. Az meg jó messzi van. És miért kell nekem így körbeugrandozni ezt az egészet? Nem is értem. Itt is vagyunk. Csinálunk egy bolygószkennelést, mert szerintem én még nem jártam itt. Vagy nem tudom, hogy jártam-e már, tudja a fasz. Egy szkennelést röcsögtetünk, hogy itt milyen ásványanyagok is vannak. Hát van a réz, vas, alumínium, meg víz, argon, C5H-t, azt a faszom tudja micsoda, nem mindegy. Nem, így akartam, nem. Ide a zarándok pihenőbe fogunk leszállni. Azaz landolni.
érdekes színe van ennek a bolygónak. Csak azt tudnám, hogy mitől vagyok 165 kg, arra még mindig nem bírtam. Meg ebbe a geci lyukba mindig belesek. Menjünk csak vissza. Ide akarok bepakolni a raktérbe. Áthelyezni akarunk. De én akarok oda maradni. Azt mondja, hogy erőforrásokból van nálam 2, hát mi a fasznak legyen ez is nálam. Jó. Mindig 157 kg, nem tudom, a piros lófasz ilyen geci nehéz rajta. Egy pillanat, tartunk egy kis szünetet, mindjárt jövök. Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the fourth departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can harness, believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the fourth departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. Már itt is vagyok, úgyhogy folytassuk az action-t. Na szóval, hol hagytuk abba? Nincs nálam olyan sok minden, nem tudom mi a fasz nyom rajtam ennyi kilót. Fingom nincs. Úgyhogy nem tudom, nem is értem. Amúgy nézzük már meg, ez a ruha lenne rajtam ilyen geci nehéz. Vagy mi a faszom nyomni rajtam akkora? 7,5. Meg lehet az a sok izé? Elsősegélycucc? Hát nem tudom, mert van nálam bőven. Lehet, hogy azok gyűlnek ott össze, mert valamelyik fél kiló. Tudja a fasz, ezek összeadódhatnak. Mert sok van nálam, na mindegy. Na, most essünk be a gödörbe, nagyon jó. Ez micsoda? Ja, itt így tudok kimenni. Full ez a hajó, nem ez vagyok szokva. Mindig te csak így jössz, masz nélkül, meg minden nélkül. Úgy néz ki. Sötét van. Arra van a célunk. Urán is van. Én nem megyek arra körbe, én így egyenesen, mint a nyíl, úgy fogok menni. Kapjuk, ez a biztos. Ha. Nem tetszik nekem az a valami. Kutyaszerű valami. Ha viszont váltásra. Jetpackelünk egy kicsit, hát ha jobban haladunk. Pihenőhely, de ide kellett jönni. Itt vannak dobozok, toxinok. Üvegforró, egy traumacsomag, ez kell. Ez mi a zacskós penót? Fűszeres férgek. Azt szeretjük a fűszeres férgeket, úgyhogy az jöhet. Olyan, mint a chips. Someone made a concerted effort to survive here, and yet it would seem it did not work out. Azt mondja addig, hogy valaki összehangoltan próbált itt meg túlélni, de nem sikerült neki. One cannot layer spacesuits like sweaters.
Andika, hogy kár, hogy nem lehet úgy rétegezni az űrruhákat. Nincs is rajta űrruha. És az nem tudom, hogy van. Mindegy. Itt vannak cuccok, szétnézzük. Ez egy piligrimírás. Jó, gyorsan elolvastam. Úgy mindent nem tudunk felszedni. Még ilyen kis virágokat is ültetett ide, aki itt lakott. Okay. Ipari munkapad. Tűnőti anyagok. Írás 4. A csávó magában lakott itt, ez kiderül, mert saját magával beszél. Kezdett bekattanni, hogy magában volt itt. És vannak cuccok. Ez mi? Ez mi? A csávóba volt itt már csavarodva, aki itt élt. Ott is van valami rejtett doboz. Na. Meg egy virágocska. Nézzük nagy körbe, azért jó lenne megtalálnánk amúgy a hulláját. Nézzünk már ide is. Itt mik vannak. Ó, kreditek. Kredit az mindig jó. Gyömbérsör is van. Egy csomó minden. Tűzolvó. Idegen pörkölt. Pörköltet eltesztik dobozostól. Piligrimírás megint. Mutogatott itt magába. De jó, ezek is asztali dísz, ilyen medúzák vannak benne. Hát jó, én is elfogadnék. Jól néz ki. Miket? Hogy tettem? Ezek nekem nem kellene. Belépünk Pilgrim számítógépébe. Aj, bazd meg. Nem?
Ó, a saját válaszomat már régen megtaláltam, de nem úgy, ahogy vártam. Remélem, hogy az utazás majd elhozza nekem az igazságot. Ezek ilyen rébuszokba beszélnek itt, meg voltak itt őrülve. Na mindegy, az a lényeg, hogy ide be tudtunk jönni. Ez az utolsó írása. Nem tudom, mi a helyes válasz, talán soha ne. Egyre inkább megelégszem azzal, hogy nem tudom, minél többet gondolkodom azon, hogy itt vagyok, ebben a világban, ebben az időben, annál inkább úgy gondolom, hogy pontosan itt kell lennem. Ez az idő más lesz, nem rólam fog szólni, így nem kell menekülni. Valóban építhetek valamit szándékosan, ahelyett, hogy azon kapkodnám a fejem, hogy megjavítsak valamit, amit mások az én nevemben hoznak létre. Ez lehet valami hasznos? Én is lehetek valami hasznos? Magam mögött hagyom ezt a másik embert, ennek a világnak nincs helye számára, hadd halljon meg, hadd éljek, hogy megvilágosítsam az előttem lévő áldott világegyetemet. Megtalált az utam végét, de ahhoz, hogy mindent megismerj, meg kell találnod a kezdetét. A Hyla 2 a sziget elrejti a Skorpiót, és a Skorpió fullánkja elrejti az igazságot. Na! Akkor valószínű, hogy a Hyla 2-re is kell majd menni. Vagy arra a szigetre. Most az nem tudom konkrétan mit jelent, de majd ki fog derülni. Hyla 2 Skorpió fullánkját kell megkeresni. De ez a kis csávó, ez hol tűnt amúgy, nem tudom. Megzakkant itt magába. Hát azért a cuccát összeszedjük, amit lehet. Nyugtatót is hadd legyen. Összeszedjük, amit lehet. 5%-kal növekedett a ballisztikus fegyverem sebzése, hogy elolvastam azt az újságot. Szintetikus pulyka. Na, azt szeretjük, ami nem igazi, hanem mű. Jó. Egy digipik, az mindig jól jön, zárat, feltörni meg ilyesmi. Úgyhogy ez itt ennyi volt. Hány kiló vagyok? Megnézzük, összeszedtem egy csomó szart már megint. Pontosan 165 vagyok. Andika, hadd pakoljak át hozzád valamit, drága. A good team always shares the load. A Grendelből van nálam 4, de hogy mi a piros lófasznak, nem tudom. Ja, ez Andreáé. A faszomba. Az enyémbe kell menni. A fegyverek, hiszen a Grendelből van nálam 2, mert most Andreától visszavettük. Hadd maradjon. A többi megvan. Jó, ha van nálam egy jó pár fegyver, lehet ezek nyomják a kilót, azt mondja. Ez majdnem 3,5 kiló. Ez 2,30. Ez 2,65. Lézervágó, ez 4 kiló. Ez majdnem 3,5 kiló. Ez 5,5 kilós pityú. Ez csak 1,30. Próbáljuk már ezt a... Ó, akkor nem próbáljuk ki, átadtam csajnak. Andreáit nézzük csak, meg veszem már tőle azt a lézerfegyvert. Ezt. Jó. Erőforrások. Na, ezeket kirakjuk magunktól. Andikához. Ja, az nálunk csak 5 van. Nem kellene nyugtatni. Jó. És na, menjünk Andika. Nem ezt a fegyvert. Megnézzük már ezt a... Ezt. Mit tud ez a pityú? Egy rakás szar. Ez viszont egy elég jó fegyver. Nézzük ezt.
Egy láda. Itt más cumó nem nagyon van szerintem. Nincs. Erre a bolygóra csak azért szálltunk el, hogy itt szétnézzünk. Visszamegyünk az űrhajónkhoz, nem fogok ott sétálgatni. Randika, megyünk. Csak alatt hagytam. 100-on rávertem 200-at. Éger is dolgozik, hála Istennek. Felkelt, nem fekszik. It is a beautiful day, huh? Valami pisztoly. És tudtam, hogy nekem itt van ilyen fegyverládám amúgy. Rátkálom. Na mindegy. Hello again. De ez lenne a raktér. Felmásznak egyet. Érdekes ez a hajó, hát sokkal nagyobb, mint a másik volt. Már be pilótaülésből, Jay. És felszállunk a picsuba. Ez a bolygó pedig arra felé lesz, úgyhogy odaugrálunk. Egy gravitációs ugrást eszközölünk, azt mondja, kilépünk a naprendszerből. Hol van ez? Hí, basszam meg! Ez bizony nem itt van. A Heal 2, egyből nem is tudok ideugrani, csak Romira, vagy mi a faszomra. Ide. Elsőnek oda tudunk ugrani. Aztán tovább. I apologize for coming over this emergency channel, but we are in need of assistance concerning the large ship in orbit, and we value discretion in this matter. If you are willing and able, please see me as soon as possible at the main security office in Paradiso. Over now. Itt kapnék egy küldetést, hogyha akarnám, de minket most az abszolút nem érdekel. Mert minket most az érdekel, hogy elmenjünk a Holy 2-re. Ezt a főküldetés részét még most meg fogom csinálni. Aztán megyünk egy mellékküldetést is, ezt a galbankos témát szeretném. Egyből nem tudunk ideugrani szerintem. Egyből nem. Úgyhogy akkor az aljra tudunk ugrani. Elég macerás eljutni oda. Azon a terepen még nem nagyon járkált az emberiség, úgyhogy azért.
Na. Most tudunk majd arra bolygóra ugrani, ahova van a heli 2-re, hogy a faszra. Ide. Hila. Felejteni. Így, és odaugrunk. Mindent felkapcsolok, amit lehet. Na, szóval itt vagyunk. Egy aszteroida mezőbe keveredve. Úgyhogy az engine boostot azt le is vesszük a faszomba. Itt valaki segítséget kér. I'm Dr. Sola Banglawala from MAST in New Atlantis. I'm performing a geological survey of the settled systems as part of a field research initiative. I flagged you down to see if you might have any rare geological samples to contribute. I can't thank you enough. I'm in the market for lithium, platinum, and vanadium right now. I'm not asking for much. I know they're hard to come by. Nincs nálam. I understand. Thanks for stopping anyway. Kellett volna neki I'm nyersen, going to ja? try my luck in another system. You might want to back up a bit. This old Vagány Joker's hajója grab van, drive is ezt a little on elfogadnám. the fritz. Fly safe! Jó. Sorry this is taking longer than usual. Nem akarok veled többet beszélni. Úgyhogy kilépés. Jó. Van a célpontunk. Szállunk. Ősi romokba fogunk leszállni. Vagy romokhoz. Vannak pálmafák is, meg úgy látom, hogy tenger is. Kiszállunk. Itt leesek a faszomba. Jó. És Let megyünk us is see ki. what wonders of life this planet hosts. A csaj az nem igazán használ itt se izét. Hőmérséklet. Szépen nem láttam, hogy hány fok. Itt is vannak ilyen templomok, ezek a lények ismerősek. És eléggé kemények is. Én nem nagyon akarok velük itt lövöldözni most feleslegesen. Clearly some Tudjuk, connection. akkor kikerüljük őket. Bánt ez engem? Vadász ikrodon. De a faszom. Gyorsan megy sétálva is, bazd meg. Azért a picit előkapom. Jó sok ilyen tücsök van itt, te. Ezek most itt engem olyan basztatni akarnak? Még nem, mert... Jöttök papicsába engem. Érdekes állatkák, nem bántanak. Annyi szem. Még idáig. Hello! Legeljetek nyugodtan. A faszon fog itt üzélni. Na, itt vagyunk. Itt kell valamit baszkurálni. Egy fényt kell aktiválnom. És már vágom, hogy miről van szó.
azt csináltok ti. Ha kaptam egy feladatot amúgy, hogy menjek ahhoz a bolygóhoz, ami ott van. De azért még nem tudok itt valami. Hát ha kijelöl nekem valamit. Bazd meg, én nem tudom, hogy ezzel jöttünk ide ennyiért? Fasza. Ha lehet, akkor én gyors utazom megyek a hajóhoz, a faszot fog odáig megint sétálgatni. Any adventure you can fly away from. Is that how the saying goes? Nem mennünk egy másik bolygóra, meg még épp hogy idejöttem, már most megint menjek másik bolygóra, pedig ide is elég volt eljönni. Hova? Ez mi? Rájön. Itt lesz a Scorpio csillagkép, utolsó csillaghoz. Hát, akkor menjünk. És akkor góljuk. Remélem nem velek telibe egy ilyen geci sziklát. Itt vannak azok a fantomok, vagy mi a faszomok? Vagyis azok a vadászok, akiket alig bírtam kinyírni. Achilles őrző küldött, hogy megtaláljam az egység valódi jelentését. Ha ezek most azt akarják, hogy menjek át oda az ő hajójukra, ezek a vadászok, akik geci erősek, amit szerintem simán kinyírálnak. Meg még van ott valamilyen csillagközi társam. Hát a faszom, bedokkolunk. Ezzel kell hozzájuk, akkor mennünk, hozunk egy kis craftot. Jelöljük közben. Bedokkolunk. Ez izgalmas lesz itt szerintem. Egy kurvára fejlettebb űrhajóba fogunk átmenni, mint a mi földi egységünknek az űrhajója. Hello. Sure, I would be happy to chat. Átmegyünk a Scorpionhoz. Baszki. Ez nagyon über szuper űrhajó. Hello. Again. You remember the emissary, perhaps? And their ship, the Helix?
I believe they ambushed you above Neon and demanded that artifact you worked so hard to gain. Thank you for the stellar introduction. Your success is unprecedented. Before you came, we were just discussing how continued use of force against you is unwise. Nagyon helyes, öcsém. Csak semmi erőszakot nem alkalmazunk egymás ellen. I don't think your patient counselor act is working on them. We are not a monolithic people. The Starborn are individuals. Some are united in cause. Others are in it for themselves. We are all in it for ourselves. Some of us are just more honest. The emissary threatened your ship, demanded you hand over your artifact. How is that so different from what I did? We needed to warn you off. Every encounter with one of our kind could spell disaster. For whom, exactly? I say whoever can collect them should. Hát ők is ezeket az erekéket gyűjtik, úgyhogy nem tudom, hogy ebből mi a fasz fog kijönni. Azért beszólok And who nekik. gets to say that? You? Me? The emissary? I have debated morality for near infinity, and all I have found are groups of people enforcing their will on others. Rules and laws spoken as principles, but backed by arms and violence. Enough. We have more to discuss. The Unity. You are on the path to it. It is a place, a gateway. It is where we were reborn. Ez is egy emberszerű valami. It's more awkward than I thought. Hiding my face was way easier. Mi? Ez Szemkó? I'm not who you think I am. This universe is only the first one you've been to. I've seen hundreds. Where I came from, I was the one who stayed at the launch to protect the artifacts. You died on board the Eye, while we held off the Hunter. One of me, at least. I collected the remaining artifacts, and they opened the way to the center of my universe, and the doorway to an infinite number of others. That is the Unity. When I stepped into it, I became a Starborn. It's how I've entered other worlds, including yours. They are all connected. I have to. This is bigger than all of us. All the artifacts are needed to complete the armillary and open the way to the Unity. In every universe, the Starborn fight over them. Innocent people die. You've witnessed the power granted by the temples, the anarchy that can be unleashed. Someone has to decide who should get them. Here it comes. The emissary tells you only the worthy should enter heaven. You're twisting what I mean. They're hypocrites. They use the chaos caused by the hunt for the artifacts to establish an order where they decide who's worthy.
I attacked your lodge because I wanted the artifacts, and you held me off. You got away. That wasn't some morality play. You didn't survive because of righteousness. You won because of persistence, luck, and skill. Bizony, hogy As szóltam. I have done countless times. I was also human once. But what does it matter who or what I was when eternity is within your grasp? Meg az Aquilus őrző. Az az öreg, akivel beszéltem az előtt. You're learning. My other self wants you to walk the path he walks. To give up. To appreciate the universe you have. Easy for a person who's seen everything, done everything. I think you should see it for yourself. You've never come this far. Not in all the universes I've seen. The path to the Unity is opening to you. You're going to tip the scales one way or another. Better your hand be on one of our sides. Szóval segítsük az egyikőtöknek és egyesítsük az erekénket, lépjetek be az egység. Nem segítek olyas valakinek, aki megölt a barátom. Bármilyen háború is folyik köztetek, én nem... Hát nem, Don't you understand what we're talking about? There's an infinite number of your friend out there in the multiverse. One is right over there. Besides, why fight me again when you don't have to? I want a truce. Between all three of us. I will give you some time to think over which approach to the Unity is the one you want. Mine. Or the Hunters. Yes. Let's see how willing you are to live under someone else's rules. Just remember, one of us isn't trying to judge you. Hát, bazd meg. Most itt valamelyik mellé nekik állunk kéne. Hát akkor The Unity ez is meant inkább. for whomever can get there. Don't fall for that talk of worthiness. Whoever created the artifacts and built those temples is playing a game with us. One whose prize is access to the center of all creation. There are no rules. Whoever gets all the pieces wins. And I've won. Over and over. I don't kill for the Unity. I find the easiest pathway to it. I've simply found that it's the quickest way. Talking, forming alliances, waiting for the right moment to commit theft. It's all so tiresome. I'll admit, you getting away has been the most interesting thing to happen in quite some time. As soon as I realized what had happened, I knew I needed to wait until this meeting with the emissary to decide what to do about you. To see what would happen, of course. You might not understand just how many times I've done this. Usually, you're the one who ends up dead, and whoever cries over your body goes on to become the emissary. Sometimes I manage to get you all bunched up and take care of the problem in one go. Sometimes the emissary has gotten to me first, and I never arrive. Hundreds and hundreds of variations of me, hacking through Constellation. And it's almost never you. You making it to your ship on your own. That's new. I took it as a sign. I don't get many of those anymore. Érdekes a szitu, párhuzamos univerzumok vannak, millióféle verzióban, úgyhogy
kavarós tészta az egész. They enter the Unity, take artifacts from others, employ force. All the things I do. I am many things, but I would never tell anyone what to do with their gifts. That is your decision, not someone else's. The emissary wants to become the judge of who gets to enter, but the Unity itself doesn't judge. No, we always end up having this meeting at this time. But it's the usual affair. Can we make peace? No. Oh, how tragic. Honestly, I was beginning to wonder why I kept attending. That it's a bad habit I started a long time ago. Perhaps I just like meeting the emissary to gloat. But you have provided something quite new to talk about. Maybe you're a random die roll. Or maybe the Unity is finally responding to all my hard work. Szobd le magad akkor. Beszélünk ezzel is. I know we're not this. I'll tell you everything I can. It is not an easy experience to describe. But the Unity will speak to you. Offer you the chance to become Starborn. You will be leaving this universe behind to be reborn. Everything you were before will be gone. Maybe that's why it offers the choice. Compassion? Or is it testing us? Different. I never know who you are when I meet a new version. But so much of you stays the same. It's hard, but each universe is precious in its own way. Mine will never have its original you in it again. As yours won't have its real me. Párhuzamos univerzumban mindenki létezik. Hát, érdekes. Ott is, meg itt is. Csak ott lehet mással foglalkozni. Ott lehet bolti eladó vagy. Itt meg harc. Hát a fasz tudja. You've seen the terror the Hunter causes. Every time a Starborn goes through the Unity, they get more artifacts, find more temples, gain more power. We can't let more like him abuse these gifts to destroy whatever's in their way. When all the artifacts are assembled, the device they create is called the Armillary. In many ways, it's a model of the multiverse itself. Through it, you can reach the Unity. And from there, you can become Starborn. Na, bazd meg. Na szóval, ezeket az erekéket gyűjtjük, ami ez a kör alakú forgó geci. Ha megvan minden darabja, akkor tudunk lépkedni a multiverzumba. Ami egy eléggé fura dolog. El sem tudom képzelni, hogy ez hogy megy, ez egy kicsit gubancos. És akkor ennyi volt? Azt hiszem, én innen megyek. Sziasztok! Ez egy kúra modern űrhajó, amúgy. De nekem kibaszottul nem tetszik, megmondom őszintén, egy ilyen otthontalan fos. Hogy néz ez ki, bazd? Na, ha itt vagyok, szét lehet nézni, szétnézve. Hogy van ez? Tiszta üveg. Na, szavaztok fiúk, viszlát! Before you leave, I want to give you something. A way to another artifact, but also a lesson in how dangerous they can be. Seek the moon of old Earth. There are secrets there you must discover for yourself. What? Here, to open the way. Régi föld holdjára, vagyis nem érem, a mi holdunkra kell menni.
say no more. And I am sorry we have not always been forthcoming. I hope you will see what I have seen. You should also talk to your colleagues in Constellation. I am sure they have gathered more information on the remaining artifacts in the fringes of space. Part of me wonders what they will all say about what you have learned. But I will leave that to you. Kaptam egy holdbázis kulcsot is. Meg egy csomó mindent, amit el sem tudtam olvasni eddig. Hát ez egy kurva furcsa űrhajó volt, ez is egy tiszta vas, meg faszom, de azért nekem valahogy jobban bejön. Hála Andika. Kibaszottul érdekes az a játék. Multiverzum, meg faszonverzum. Bonyolult. Kidokkolunk tőlük. El kell menni a saját holdunkra, gyerekek, ami szerintem egy nagyon jó kis küldetés lesz. Egyenlőre, és remélem akkor oda kell menni. Igen, az Alpha Centaurinál. Hogy is kell? És akkor az Alpha Centaurihoz így. Scan complete. You're cleared to land at New Atlantis. Vissza kell mennünk a pakolóba. Vagyis a mi telephelyünkre, úgyhogy mondjam, központunkba. The city start. If you have the time, I wish to speak to you. Addig, ha te már megint beszélgetni akarsz. Majd beszélgetünk a legközelebbi streambe. Gyerekek, nekem már ennyi volt, mert már alig bírok itt ülni. Köszönöm szépen, aki velem tartott, idáig is. Csappi az biztos itt van, úgyhogy hello bátya, már ennyi volt, megpróbálom majd még holnap folytatni. Amúgy meg lesz valami Bud Spencer-es játék, azt ki akarom már próbálni a régi retro stílusba. Nem tudom, hogy működni fog-e, úgyhogy ha működni fog, meg tudom magyarosítani, akkor azzal fogunk játszani, belenézzünk, hogy milyen. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt. Kellemes estét, jó pihenést mindenkinek. Én meg remélem jobban leszek. Na, sziasztok, csá! If you ignite me, the road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom.